Sziasztok! Üdv egy újabb meal prep-es videóban, és valószínűleg ez lesz az utolsó idén, amit felveszek, de cserébe ma viszonylag sok minden fog készülni, sok apró dolog, 7 féle különböző elemet fogok csinálni, van, ami egy kicsit bonyolultabb, van, ami egy kicsit egyszerűbb, úgyhogy ismét próbáltam felmérni azt, hogy milyen sorrendben csináljam ezeket, hogy tényleg ne az legyen, hogy egész nap itt vagyok a konyhába, habár az se lenne baj, hisz én a vasárnapot akkor ennek szánom, de azért örülnék, hogyha egy pár óra alatt úgy elvégeznék. Ide kiírom nektek, hogy mi is az, amit készíteni fogok, mert most hirtelen nem is biztos, hogy fel tudnám sorolni mind a hetet, de van egy kis listám, amiből puskázzok természetesen. Kezdjük is azokkal az elemekkel, amiknek egy picit állniuk kell, mielőtt úgy végleges formába tudom hozni. Amúgy egy dolog lesz csak úgy igazából, vagy kettő, amit sütni fogok, tehát hogy tényleg el is készítem, a többi inkább ilyen előkészület így a hétre, vagy az, hogy a fagyasztóba szeretnék valamit rakni, úgyhogy tényleg sok mindenféle dolog fog készülni, lássunk is neki. Rizs is fog készülni a mai napon, úgyhogy most ezzel fogom kezdeni, mert ezt én beszoktam áztatni egy fél órára, és utána kifőzni a rizsfőzőmben, tehát legalább az megy a háttérben, miközben valami más csinálok, és én háromszor, négyszer meg szoktam mosni is, ettől lesz nekem legalábbis a legjobb állaga, ugye ez az SOS rizs, amit mi nagyon szeretünk, ezt én így szoktam elkészíteni, úgyhogy most ezt fogom először beáztatni. Akkor amíg a rizs ázik, ugye az egy fél óra kb., addig összeállítom a húsos batyuhoz a tésztát, mert azt is majd most fogjuk frissen kigyúrni, és annak is jó, hogyha egy picit tud állni, mielőtt felhasználjuk. Látjátok, máskor mindig szoktam kis konyharuhát rakni így minden alá, mert akkor könnyebben tudok takarítani. Utána most elfelejtettem, de ezt most gyorsan pótoltuk. Ezt most befóliázom, és megy a hűtőbe pihenni, addig folytatjuk a következő lépéssel. Következő lépésként a káposztát fogom előkészíteni, mert ez majd az ebédbe is fog kelleni, mármint a mai ebédbe, illetve a húsos batyuba is fog kerülni, úgyhogy ezt most hát kimérem, hogy kb. Melyik ételhez mennyire van szükség, és le fogom aprítani majd. Hát szerintem ennyi káposztára elég lesz mind az ebédhez is, meg a húsos batyuhoz is. Úgyhogy ezt félreteszem, befóliázom, és ezt meg ledarálom, illetve előtte megmosom. Na, fel is aprítottam őket, hát robotgéppel természetesen. Az egyiket egy kicsit durvábbra hagytam, a másikat sokkal apróbbra, mert ami nagyon apró, az majd a húsos batyuba megy, illetve ami durvára van szelve, aprítva, az meg az ebédhez fog kelleni. Akkor következő lépésként a húsit keverjük be a húsos batyuhoz, mert akkor annak is egy picit állnia kell, és mire oda jutok, hogy ugye kigyúrom a tésztát, addigra már lehessen tölteni. A fűszerezés az semmi extra, só, bors, egy kis gyömbérpor, fokhagymapor, illetve ugye a káposzta. Ez ugye azért is jó, hogy egy kicsit ilyen egyszerű íze van, hisz ugye a mártogatós szósz az, ami ugye majd különleges, amikor majd enni fogjuk, de ezt most összeállítjuk, és utána ez is mehet majd a hűtőbe. Most ehhez amúgy pulykahúsit használok, de igazából sima sertés darált húsiból is ugye lehet csinálni. Ez volt most akciós a Lidlben, és igazából emiatt is esett erre a választás.
Kész is, és akkor most ez is megy a hűtőbe, ezzel majd csak délután fogunk legközelebb foglalkozni, ebéd után, úgyhogy addig tud pihenni. Következő lépésként uborkát és retket fogok felvágni, ilyen kisebb karikákra, és egy ilyen szójaszószos koreai pácot fogok neki adni, vagyis hát besavanyítom, és akkor ez ott tud lenni a hűtőben, hogyha bármihez is szeretnénk enni, mint savanyúság, csak ugye ennek is jó, hogyha áll egy napot a hűtőben, hogy összeérjenek az ízek, úgyhogy most ezeket fogom felvágni. Nem vágom túl vékonyra, tehát hogy én szerintem ezek ilyen, most ezt úgy mondom, mint hogyha tudnám, de szerintem ezek kb. Ilyen fél centi vastag uborka szeletek. A lényeg, hogy ugye azért ne legyen ilyen hajszálvékony, hisz ugye akkor nagyon elázik, és úgy a textúrájából veszít, és akkor ezért inkább egy kicsit vastagabbra vágom, hisz ugye ez napokig fog állni ugye a hűtőben, mint savanyúság. Hát igen, szerintem ennyi egyelőre elég lesz, és akkor felvágom hozzá a retket, és igazából a retket azt hasonlóképpen vágom, illetve most, hogy látom, hogy ez jó nagy, így lehet, hogy egyszer félbevágom, és akkor az a biztos, hogy beférjen ugye a kis üvegecskémbe. Minden, amit itt csinálok, és úgy gondolom, hogy van értelme, akkor a receptet azt a leírásban, mint mindig megtalálhatjátok, úgyhogy nem mondogatom itt közben, hogy most miből mennyit rakok, a leírásban ott lesz. Na hát van itt nekem 2 ilyen közepes kis üvegecském, hát bízom benne, hogy bele fogom tudni rakni, és hogy nem hagytam esetleg túl nagyra az uborka meg a retek darabkákat. Tökéletesen belefért ebbe a 2 üvegecskébe, úgyhogy most ezt a szószt még így elosztom rajtuk. És akkor elvileg ugye mielőtt eszi az ember, ezt egy kicsit így fel kell rázni, azért is van benne plusz öntet, hogy ugye mindenhova menjen biztosan. De ez a hűtőben akár egy hétig is, vagy több is eláll, de nálunk ez nem szokott olyan sokáig kitartani, főleg, hogy ugye tényleg rengeteg mindenhez lehet enni, sültekhez, reggelihez is akár, úgyhogy csak annyi, hogy kell neki is egy pár nap, még így, vagy hát egy nap legalább, hogy ugye így álljon ebben az üvegecskében. Na, akkor eleget állt a rizs, már több mint fél órát is, de az soha nem baj. És akkor most föl is rakom, hogy ez itt főhet a háttérben. Akkor folytassuk azzal, hogy az ebédhez elkezdjük összeállítani a dolgokat. Ugyebár felvágtam, vagy felaprítottam a káposztát, ledaráltam ugyanúgy répát, újhagymát, és akkor ebbe fog kerülni egy ilyen, hát ilyen palacsintaszerű alap, és abba a zöldségek, tehát ez egy
sós palacsinta lesz. Igazából már egyszer szerintem csináltam nektek ezen a csatornán, de nagyon régen volt, tehát már régen ettük mi is, úgyhogy most újonnan el fogom készíteni, úgyhogy rakjunk össze mindent, tehát készítsük össze ezt a palacsinta alapot, amit majd utána ki lehet sütni, amint ebédelünk. Na hát itt lányos zavaromba konkrétan a tojásokat kihagytam. Csodálkoztam is, hogy most miért ilyen fura az állaga, de ebből is csak az látszik, hogy most 100 felé van az agyam. De nem baj, nem késül még. Kerül bele ilyen sushi gyömbér is, ugye ez ad neki majd egy ilyen kis savasságot, vagy savanyúságot. Jól passzol bele nagyon, de igazából ez az okonomiyaki, ez olyasmi, hogy te ide, most nem azt mondom, hogy bármilyen zöldséget belerakhatsz, a lényeg, hogy ennek úgy igazából a káposzta az alapja. A káposzta az alapja, de mi általában ezeket az elemeket szoktuk belerakni. És akkor ami még fog belekerülni, hogy ugye úgymond hús is legyen benne, békönt fogok felvágni apróra, és azt is már most ide belekeverem, és így fogjuk palacsinta formában kisütni. És ugye ezt a masszát, ezt nem kell túlságosan megsózni, mert egyrészt ugye a gyömbér meg a békön is, amit beleraktunk, az sós, illetve ugye a szósz, ami kerül majd a tetejére, amikor enni fogjuk, az alapba sós, tehát hogy oda kell figyelni, hogy nem kell annyira durván túl sózni. Szerintem ez így készen is van, úgyhogy most még van egy kis idő ebédig, addig itt rendet rakok, mert elkezdett eluralkodni a káosz. Na, a rizs is elkészült közben, úgyhogy kirakom egy tálkába, hogy edénykébe, hogy gyorsabban hűljön. Nagyon jól haladunk. 2 dolgot már teljes mértékben megcsináltunk, illetve 2-be belekezdtünk és előkészítettük, úgyhogy van még 3 dolog, ami valószínűleg az ebéd utánra fog maradni, úgyhogy most megcsinálom az okonomiyakit. Jó étvágyat nekünk! Jópofa kis sós palacsinta igazából, így ebédre. Mi nagyon szeretjük. Nem tudom, ti mit gondoltok erről a kajáról, hogy csinálnátok-e vagy sem. Na a lényeg, hogy most mi ezt jól megesszük. Szerintem összesen egy ilyen 6 darab lett. Talán 1-2 marad, hogyha vacsorára vagy holnap reggelre meg szeretnénk enni. De miután ezt megettünk, folytatom a meal preppel. Végül 3 darab ilyen palacsinta maradt, úgyhogy ezt most bedobozolom, megvárom, míg kihűlt, és akkor mehet a hűtőben. Ez nagyon jó lesz, vagy ma a vacsira, vagy akár holnap reggelire is megenni, úgyhogy örülök annak, hogy maradt végül. És akkor a következő lépés, hogy összeállítjuk a zapkásás brownit,
hogy az süljön a sütőben, és amíg az a sütőben van, addig viszont megcsináljuk ugye a húsos batyukhoz a tésztát. Mindig, amikor már van 3 vagy 4 akár érett banánom, akkor általában szoktam ilyet csinálni. És ugye egy egész jó módja annak, hogy ugye felhasználd ezt, főleg, hogyha már így nem akarod megenni, de a sütibe meg teljesen jobb. Sőt, ugye a sütibe főleg az a jobb, hogyha érett a banán, mert akkor sokkal édesebb lesz. Most ezen a ponton, hogyha valaki ezt édesebbre szeretné, akkor rakhat bele nyugodtan tetszőlegesen még cukrot. Én nem szoktam, mert van benne ugye a banán, van benne a vanília kivonat, van benne egy vaníliás cukor, úgyhogy az általában számomra elég édes szokott lenni, meg ugye ez egészséges nasi kell, hogy legyen, úgyhogy annyi cukrot meg nem rakok bele. És akkor ehhez most ugye keresek egy megfelelő edénykét, és 180 fokon egy ilyen 25 percig sütöm. Most megnézem, hogy kézzel is ki tudom-e viszonylag vékonyra nyújtani, vagy elő kell vegyem a tésztanyújtót. Jó lenne, hogyha már nem kennék össze még egy 30. konyhai eszközt, úgyhogy remélem, hogy sikerül kézzel is. Én azt számolom, vagy azt gondolom, hogy egy 20 darab batyúra lenne szükség ahhoz, hogy ugye kettőnknek egy étkezésre elegendő legyen. Azért nem is csináltam olyan túl sok tésztát, megmondom őszintén, hogy ennyi adag jöjjön ki legalább. És a maradék husi, ami feltételezem, hogy fog maradni, azt meg majd kisütöm serpenyőbe, és akkor azt lehet külön rizssel enni. Na hát ez most lehet, hogy nem a legarányosabb, ahogyan ezt kinyújtottam, viszont nagyon jó vékony lett, úgyhogy nem kell a gép. Most nem arra megyünk, hogy milyen csodálatos, nem tudom, arányos legyen így a tészta. A lényeg, hogy meg tudjam tölteni egy kis husival, és le tudjam zárni. Tehát most semmiképpen nem arra a tradicionális formára utazunk, csak jól be kell lisztezni, ugye, hogy amíg töltésre nem kerül sor, addig ne ragadjanak ugye össze. Ja, szerintem vághatom egy kicsit nagyobbakra, mert bőven lesz ebből 20 darab. És akkor most kinyújtom ezt a másik 3-at is, és utána töltünk. Na hát el is készültek, ez több lett, mint 20 darab, úgyhogy majd meglátjuk, hogy végül mennyibe tudok egyrészt rendesen tölteni is, és akkor azt szerint fogunk porciózni, de akkor most kezdjük el a töltögetést. Na, amit elkezdtem csinálni az az, hogy amennyi erre a tálcára ráfér, azt előre így lerakom, csak elfelejtettem bekapcsolni a kamerát. Szóval, mert a lényeg, hogy ugye ahhoz, hogy ezt össze tud zárni, a szélét be kell nedvesíteni, és gondoltam, akkor úgy csinálom, hogy előre ide kirakok párat,
összezárom, és akkor mehetnek félre egy másik tálcára, és akkor folytatom a többivel, amíg még van tészta, vagy amíg van hús. És itt igazából nem a formaságra megyek, hanem arra, hogy tényleg jól összezárjon a tészta, és akkor a húsi nem jön ki. Ezt most így tálcástul fogom berakni a mélyhűtőbe 1 órára, hogy utána át tudjam rakni egy zacsiba, hisz ugye most még úgy puhák a tészták, és hogyha rögtön elkezdem így egymásra pakolni, akkor nagyon összeragadnak. Úgyhogy most ezt berakom a mélyhűtőbe, megvárom, hogy ugye megfagyjon, kiszedem, és átteszem egy zacsiba, ami jól lezárható. Nagyon kevés kis batyú maradt már, illetve tészta, amiben lehet húsit tölteni, úgyhogy még kitalálom, hogy most azzal mi legyen. Na hát végül be is töltöttem a maradék tésztába a húsit. Még húsi van, úgyhogy azt is ki fogom sütni, hogy ugye ne romoljon meg a hűtőben. És most ezt a pár húsos batyut is végül úgy döntöttem, hogy kisütöm. Na hát így kell újra tervezni, hogy nem erre gondoltam, hogy ez lesz, de végül nem szeretném, hogy ugye most ez a pár darab tészta kárba menjen, úgyhogy ezt most frissen kisütöm, mert ezt így nem éri meg lefagyasztani, úgyhogy már annak örülök, hogy 20 darabot sikerült lefagyasztani. És akkor ugyanide belerakom a maradék darált húsit, és kisütöm. És most például ehhez a rizset, amit ugye főztem, ez is teljesen jó, tehát hogy már emiatt is jó, hogy több rizst csináltam, mint ami esetleg kellene. Közben ugyebár a brownie is elkészült, és szinte meg is hűlt, úgyhogy kiveszem. Na hát ezzel jól el leszünk egy darabig, 3-4 napig biztos, hogy elég, ha nem több, mert azért ugye egy ilyen darab elég laktató, és ez amúgy sokáig el is áll a hűtőben. Na és az utolsó dolog, amit csinálni fogunk, az az, hogy apósomtól kaptam egy kis halat, és ilyen halfilé, most hirtelen nem tudom, de azt hiszem harcsa, ezt most ki fogom panírozni, viszont nem sütöm ki, majd csak aznap, amikor esszük, ez a következő 2 napon belül fog megtörténni, de akkor legalább aznap már nem kell itt koszoljak a panírozással. És ami kész, azt rögtön már a tárolóba is rakom. Elkészültem. Igaz, egy dolgot szerettem volna még csinálni, de végül úgy döntöttem, hogy azt már nem csinálom meg, mert azért tényleg
elfáradtam, viszont jó érzéssel fáradtam el, hisz sok mindent tudtam csinálni, így a következő 2-3 napban biztos, hogy nem fogunk éhezni, illetve gondoskodtam ugye a reggeliről is, meg valami nasiról is, úgyhogy teljes mértékben, mint mindig, meg vagyok elégedve. Nem tudom, hogy mit gondoltok, tetszett-e a mai menü, amit csináltam, mi az, amit esetleg ti is megcsinálnátok. Amint mondtam, ez az idei évben legalábbis az utolsó meal prep-es videó, de természetesen jövőre folytatjuk ezt a sorozatot is. Hogyha szeretnétek, hogy legyen még ilyen, mindenképpen lájkoljátok a videót, illetve hogyha nem szeretnétek lemaradni a videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk akkor. Sziasztok!